Hát akkor nézzük, hogy kell-e hozzá kés, vagy nem kell. És nem kell. Nagyon jó. Próbáld ki. Köszönöm a figyelmet. Szia! Hello! Szeretettel köszöntök mindenkit! Egy spekknődel fog készülni, amihez már összedaraboltam a sonkát. Ez egy bajori kolbász, azt is összedaraboltam. Kenyér, szárított kenyér, fűszerként petrezselyem, bors és egy pici muskátnusz, só, pici majoranna, egy fej vörös hagyma, 3 geresztfokhagyma, 2 darab tojás, és a végén majd mutatom a tejet, egy pici olaj és vaj lesz még hozzá. Még egyszer nézzük, hogy fel tudjam majd iratozni pontosan. Akkor elkezdjük a hagymák megdísztelésével. A hagymákat nem kell nagyon megpirítani, csak üvegesre, és már is hozzáteszem a sonkát. Ezt sem kell kiszárítani. És végül is itt próbálok egy kicsit mosogatást spórolni, hogy ne kelljen annyit mosogatni, ezért ide középre tettem a sonkát. És hogy halmozzuk az élvezeteket, most már össze tudom keverni egy kicsit a hagymával, mert hozzá fog jönni a bajor kolbász. Ezzel is csak egy picit összepirítom. Adom hozzá a fűszereket, majoranna, só, petrezselyem, bors, szerecsendió, és ezzel már nem főzöm, és félre is teszem. Most ezt így összekeverem, mert segíteni fog nekem a kenyér abban, hogy hamarabb kihűljön, mert a tojást nem fogom tudni addig hozzátenni. A tejet ebben az edényben melegítem fel, hogy felvegye ezeket a klassz kis ízeket, hogy teljes mértékben nem forralom fel, csak jó felmelegítem. Óvatosan ráöntöm a tejet. Hát egy olyan 2 deci tejesz körülbelül. És egy picit hagyom állni.
hogy ne legyen annyira forró. Próbálom egy kicsit így ledöngölni. És egy picit letakarom, hogy ebbe a gőzbe puhuljon a kenyér. Szálltom a 2 darab tojást. És akkor jön a kézi művelet. A kenyérnek nem kell olyannak lennie, hogy teljes puhának. És pontosan ezek a mennyiségek elegendőek is. Ezt most még 15 percig pihentetni kell. Mert Ausztriában, ha a knödelt késsel kell vágni, az sértés. Ez pont jó lesz ez az állag, akkor, amikor majd ki fogom gombócozni. Ezt szépen így hagyom. Jó szorosan le kell nyomkodni, hogy felvegye a kenyér a nedvességet. Vizes kézzel, illetve hát vizes fagyis kanállal, mert ugye ezzel csinálom meg a mércét. Hát nem tudtam mutatni magát a gombócozást, mert itt kamerát kikapcsolni, bekapcsolni, ez maszatos kézzel nem ment, de hát most tulajdonképpen ki van gombócozva, 2, 4, 6, 10 darab jött ki ebből a mennyiségből, és mindjárt teszem főni. Tettem a vízbe egy zöldségleves kockát, mind a 10-et bele tudom rakni, szépen, így, és akkor hamarosan jelentkezem. Szerintem egy ilyen 10 percig. Megfőttek, 10 perces főzés után, és most állok. Egy kis fokhagymás mártást készítettem hozzá. Annyira tetszőleges, hogy kivel szeretném, most teszek rá egy kis sajtot. Egy kis petrezselyemlevelet. Tehát akkor nézzük, hogy
Kell-e hozzá kés, vagy nem kell? És nem kell. Nagyon jó. Próbáld ki. Köszönöm a figyelmet, szia!